Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Reading Srimad Bhagavatam, Canto 9, Chapter 11, Text number 20. Srimad Bhagavatamból olvasunk, 9. ének, 11. fejezet, 20-as vers. Nidam Yashodavapate Suryachnatryatta Lila Todarika Samya Vimukta Danda Raksho Vadho Jaladhi Bandhanamastra Bhogai Kim Tasya Satru Hanane Kapaya Sahaya. Translation. Fordítás. Lord Ramachandra's reputation for having killed Ravana with showers of arrows at the request of the demigods, and for having built a bridge over the ocean, does not constitute the factual glory of the Supreme Personality of Godhead, Lord Ramachandra, whose spiritual body is always engaged in various pastimes. Lord Ramachandra has no equal or superior, and therefore he had no need to take help from the monkeys to gain victory over Ravana. Az Istenség legfelsőbb személyiségének, az Úr Ramachandrának, akinek lelki teste örökké különféle keftelésének hódol, valódi dicsőségét nem az a hírnév jelenti, melyre azzal tett szert, hogy a félistenek kérésére nyilvesszők záporával megölte Ravanát, és hogy hidat emelt az óceán fölé. Az Úr Ramachandrával senki sem egyenrangú, és senki sem hatalmasabb nála, ezért nem volt szüksége a majmok segítségére ahhoz, hogy győzelmet arasson Ravana felett. Purport. As stated in the Vedas, Svetashvatara Upanishad 6.8, Natasya karyam karanam cha vidyate, natat samas chapratikashtrudishite, parasya shaktir vividhaiva shriyate, svabhaviki jnanabalakriyacha. The Supreme Lord has nothing to do, and no one is found to be equal to or greater than him, for everything is done naturally and systematically by his multifarious energies. Magyarázat. A Védák, Svetashvatara Upanishad 6.8 kijelentik. A legfelsőbb Úrnak semmit sem kell tennie, és senki sem egyenlő vele, vagy hatalmasabb nála, mert minden különféle energiái végeznek el természetes módon és a megfelelő rendben. The Lord has nothing to do, Natasya karyam karanam cha vidyate. Whatever he does is his pastime. Az Úrnak semmit sem kell tennie, Natasya karyam karanam cha vidyate. Minden, amit tesz, csupán a keftelése. The Lord has no duty to perform to oblige anyone. Nincs olyan kötelesség, amit az Úrnak el kellene végeznie annak érdekében, hogy bárkit is lekötelezzen. Nonetheless, he appears to act to protect his devotees or kill his enemies. Mégis látszólag úgy cselekszik, mintha baktáit védelmezné, vagy mintha az ellenségeit ölné meg. Of course, no one can be the Lord's enemy, since who could be more powerful than the Lord? Természetesen senki sem lehet az Úr ellensége, hiszen ki lehetne hatalmasabb nála. There's actually no question of anyone's being his enemy. But when the Lord wants to take pleasure in pastimes, he comes down to this material world and acts like a human being, thus showing his wonderful, glorious activities to please the devotees. Valójában szóba sem kerülhet, hogy bárki is az ellensége legyen, ám amikor az Úr keftelései örömére vágyik, eljön az anyagi világba, és úgy cselekszik, mint egy emberi lény, kinyilvánítva ezzel csodás, dicsőséges tetteit, hogy baktái kedvében jár. Devotees always want to see the Lord victorious in myriad activities, and therefore to please himself and them, the Lord sometimes agrees to act as a human being and perform wonderful, uncommon pastimes for the satisfaction of the devotees. A bakták mindig azt szeretnék látni, hogy az Úr győzelmet arat különféle tettei során, ezért az Úr, hogy elégedetté tegye magát és őket, néha beleegyezik, hogy emberi lényként cselekedjen, és csodás, nem mindennapi kefteléseket hajtson végre a bakták elégedettségére.
Om Gyana Timirandasya Viranjana Chakshro Umditam Nena Tasmai Shri Mukam Kuroti Vachalam Angam Mangayate Gari Yatmipa Tamaham Vande Shri Guru Taranam Nama Om Vishnu Vinaya Krishna Shtaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swami Kinari Namaste Saraswati Devi Gauravana Vishari Yavishri Shashramyavani Vaschakya Deshatarani Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasudeva Gauravakta Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama. This verse from the Srimad Bhagavatam talks about Lord Ramachandra's transcendental pastimes. Ez a vers a Srimad Bhagavatamból az Úr Ramachandrának a transzcendentális kefteléseiről szól. Specifically, Prabhupada takes the opportunity of this verse to speak about how the Supreme Lord, when he comes to fulfill purpose. Prabhupád megragadja a lehetőséget, hogy itt a magyarázatban kifejezze, hogy amikor a legfelsőbb úr eljön, akkor valamilyen okból jelenik meg. Even though he quotes the verse from Svetashvatara Upanishad stating that he has nothing to do. Habár Srila Prabhupád idézi a verset a Svetashvatara Upanishadból, hogy az úrnak nincsen kötelesség, amit meg kell tennie. So for someone who has nothing to do, what purpose does he have to serve in coming to this world? Szóval, hogyha valakinek nincs semmi kötelesség, amit el kell, hogy végezzen, akkor mi okból jelenik meg ebben a világban? The verse from the Svetashvatara Upanishad explains the reason why he has nothing to do, because everything happens through his different energies. És a Svetashvatara Upanishadnak ez a verse magyarázza, hogy azért nem kell semmit sem csinálnia, mert hogy mindent a különféle energiái végeznek el. It's like Krishna says in Bhagavad Gita, Namam karmani limpanti nami karma palesbhya. Says there's no work that affects me, nor do I aspire for the fruits of actions. Krishna a Bhagavad Gitában is mondja, hogy nincs olyan dolog, amire én vágyakoznék, vagy nincs olyan munka, aminek a gyümölcse hatással lenne. One who knows this truth about me also doesn't become entangled with the fruit of the actions of work. És aki ezt az igazságot tudja rólam, az se bonyolódik bele a gyümölcsöző munka eredményének a szövevényébe. Essentially what Krishna is saying is I don't have to do anything. Gyakorlatilag Krishna vagy lényegében azt mondja, hogy nekem nincsen semmi, amit meg kell tennem. So, of course, because he's the Supreme Lord, even though he doesn't have to do anything, there are never any consequences for not doing anything. És persze, mivel ő a legfelsőbb úr, ezért nincsen semmilyen dolog, amit meg kell tennie, de hogyha nem tesz semmit, annak sincsen semmilyen következmény. If we adopted a similar mood, we'd probably find ourselves having great difficulties. Hogyha mi egy hasonló hangulatot sajátítanánk el, akkor valószínűleg nagy nehézségek közepette lennénk. Began to think, I don't have to do anything. There'll be consequences. Hogyha azt gondolnánk, hogy nekünk nem kell tennünk semmit, akkor annak következményei lennének. And I'm sure anybody else is a little bit introspective if they ask themselves this question and try to adopt a similar mood, they would soon realize that there would be consequences if they didn't do anything. És hogyha valaki egy kicsit befelé tekintő, introspektív, és elsajátítaná ezt a hangulatot, akkor egy idővel rájönne, hogy ennek következményei vannak, hogyha nem tesz semmit az életében. There are many things that we just have to do. Sok olyan dolog van, amit csak egyszerűen meg kell tennünk. The body dictates so many things that require to be done. A testnek rengeteg követelése van, amit nekünk meg kell tennünk. Not only for the maintenance of the body, but also for maintenance of the family members. Nem csak a test fenntartása a feladatunk, hanem a családtagoknak a fenntartása is. It's too far. Yes. Okay. And Krishna says, I don't have to work, but if we thought, well, I don't have to work either, there'd be consequences. Szóval Krishna mondja, hogy nekem nem kell dolgoznom, de hogyha mi is így gondolkoznánk, hogy nekünk sem kell dolgoznunk, annak következményei lennének. Sooner or later somebody's going to say, why don't you do something? Előbb vagy utóbb valaki mondaná nekünk, hogy miért nem csinálsz valamit. Somebody will be complaining with that person who says, no, I have nothing I have to do. És biztos, hogy valaki panaszkodna felől a személy felől, aki így nyilatkozna, hogy nekem semmi dolgom nincsen, semmit sem kell tennem. Generally, people are labeled as a sycophant who have that kind of a mentality.
sycophant? Sycophant is somebody who sucks energy off others. Általában akkor utalnának rá egy ilyen személyre, mint egy energiavámpír, aki csak így elvesz másoktól így energiát. So we have many things we have to do, but Krishna says there's nothing I have to do. Nekünk nagyon sok kötelességünk van, amit el kell végezni, de Krishna azt mondja, hogy nekem nincsen semmi kötelességem. And to understand that simply means to understand a little bit about Krishna, that everything happens by his multifarious energies, which work according to his will. És ennek a megértése abban rejlik, hogy megértjük, hogy Krishna mindent a számtalanféle energiáján keresztül végez el dolgokat, amelyek az ő akarata szerint működnek. So if we were faced with a choice of being able to do nothing, and then being told if you just do nothing, there'll be no consequences, then what would we do? Hogyha egy olyan választási helyzetbe kerülnénk, hogy azt mondanák, hogy nem kell csinálnod semmit, és ennek nem lennének következményei, nem csinálnak semmit, akkor erre mit mondanátok, hogy mit csinálnátok? Oftentimes ask this question to devotees: what would you do if there was nothing you had to do? Force it. Ezt valahogy felteszem rendszeresen ezt a kérdést baktáknak, hogy mi lenne akkor, hogyha nem lenne semmi, amit meg kell tenned. And sometimes I'm surprised to see that devotees don't know how to answer that question. És néha így meglepődök, hogy bakták nem tudnak válaszolni erre a kérdésre. I would think that a thoughtful person will think, well, if there's nothing I have to do, then I would simply do what I wanted to do. Mert gondolnám, hogy egy logikusan gondolkozó ember azt mondaná, hogy ha nincs semmi, amit meg kell tennem, akkor azt csinálom, amit meg szeretnék csinálni. Everybody, I'm sure, has a list of things they want to do. Biztos vagyok benne, hogy mindenkinek van egy kívánságlista, hogy milyen dolgokat szeretne megcsinálni. Oh, this afternoon I have a time off. We're going to put a list of things down that I can do on Saturday afternoon. Most így szombat délután van egy kis szabadidőm, akkor írok egy listát, hogy milyen dolgokat fogok csinálni, amikor van végre egy kis szabadidőm. Everybody has their wish list. Mindenkinek van egy kívánságlistája. If I get this much money available, then I know exactly how I'm going to use it. Hogyha ennyi pénz áll majd a rendelkezésemre, akkor pontosan tudom, hogy fogom azt használni. Everybody has their wish list. Mindenkinek megvan a kívánságlistája. Things they want to do when they find themselves with time that they don't have to do anything else. Amikor embereknek van olyan ideje, amit csak úgy adatik nekik, amikor semmi más kötelességük nincsen. So Krishna has nothing he has to do. Krishna egy olyan személy, akinek semmit sem kell megtenni. There's never anything he has to do because all his energies act according to his will. Nincs semmi, amit bármikor neki meg kell tenni, mert az energiái az akarata szerint működnek. And he's a person. Ő egy személy. So if he has nothing he has to do, what does he do? Szóval, ha neki semmi nem kötelező, akkor mit csinál? Krishna can do whatever he wants to do, and there's never any consequences. Krishna megtehet bármit, amit csak akar, és ennek sosincs semmilyen következmény. That's what he means by that verse, Navam karmani limpanti nami karma palisvim. Says there's no work that affects me, nor do I aspire for the fruits of work. I'm not affected, I'm not implicated by not working. Ez ennek a versnek a jelentése, hogy nincs olyan munka, amit nekem meg kell tenni, vagy nincs olyan munka, aminek a hatása az visszahatna rám, szóval igazából bármit megtehetek. Therefore Krishna is known as the supreme enjoyer. Ezért Krishnát úgy is ismerik, mint a legfelsőbb élvező. Because everything he does is for his pleasure. Mert bármi, amit tesz, az a saját élvezetét szolgálja. Just so happens what gives him the highest pleasure is giving pleasure to his devotees. És az ő legnagyobb boldogsága az, amikor boldogságot adhat a baktáknak. That's very much satisfying to him. Ez a legjobban, ez az a dolog, ami a leginkább elégedeti. And here we see in this verse and that's why Srila Prabhupada quotes this verse in the Svetasvatara Upanishad, is that his reputation for killing Ravana at the request of demigods. Ezért idézi Srila Prabhupada ezt a verset a Svetasvatara Upanishadból, hogy az a hírneve, hogy megöli Ravanát, for having built a bridge over the ocean doesn't constitute his factual glory. Szóval ezek a dolgok, hogy akkor utat épített, vagy hidat épített az óceán fölött, vagy megölte Ravanát, ez igazából nem járul hozzá az ő hírnevéhez. His factual glory is he acts in such a way to satisfy his devotees. Mert az ő valódi dicsősége az, amikor
azt testesíti meg, amikor elégedetté teszi az ő baktáit. Not long ago, I was listening to a lecture of Srila Prabhupada, Nem olyan régen hallgattam egy leckét Srila Prabhupádtól, and he was telling the famous story about Prime Minister Gladstone. Gladstone miniszterelnöknek a híres történetét mesélte el. It's a well-known story. Ez egy jól ismert történet. Prabhupada told it this time. He's told it in different times, different ways. Különböző alkalmakkor, különböző módon mondta el Prabhupada ezt a történetet. But this time he told it in such a way that it's very much applicable to this verse. De volt egy alkalom, amikor úgy mesélte el ezt a történetet, ami nagyon idevág a mostani témához. He spoke about a prime minister who is very, very busy. Beszélt egy miniszterelnökről, aki nagyon elfoglalt volt. And one important person came to meet with him. És volt egy nagyon fontos, prominens személy, aki jött, hogy találkozzon vele. I remember it was an ambassador or something like that. Egy nagykövet volt, vagy valami ehhez hasonló. The ambassador came in and told the secretary, I'm here to see the prime minister, I have an appointment. És akkor mondta a nagykövet a titkárnak, hogy akkor jöttem találkozni a miniszterelnökkel, és akkor azért vagyok itt, mert van egy időpontom. So the secretary told the ambassador, please sit down, I'll tell the prime minister that you're here. És a titkár mondta a nagykövetnek, hogy legyen kedves leülni, és akkor szólok a miniszterelnök úrnak, hogy itt van. Secretary walked into the prime minister's office and then came out momentarily and told the ambassador, he's busy right now, he'll be with you shortly. És amikor a titkár bement a nagykövethez és végül kijött, akkor mondta a nagykövetnek, hogy nagykövet úr, a miniszterelnök úr most elfoglal, de nem sokára kijön önhöz. So the ambassador was waiting 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes, becoming a little bit impatient. És a nagykövet akkor várt 5 percet, 10 percet, 15 percet, és kezdett türelmetlenné válni. And he was thinking himself, I'm important. Why is he keeping me waiting so long? What's so important that he's keeping me waiting? És akkor gondolta, hogy hát én egy fontos személy vagyok, szóval mi az a dolog, ami arra készteti a miniszterelnököt, hogy ennyi ideig megvárson meg. So he noticed that when the secretary came out of the office, she had left the door slightly open. És észrevette, hogy amikor a titkár kijött a miniszterelnöktől, akkor résnyire nyitva hagyta az ajtót. So he decided to get up to see what's so important that he's keeping me waiting so long. Szóval úgy döntött, hogy akkor föláll, oda megy és bekukucskál, hogy mi az, ami nála is fontosabb, ami miatt a miniszterelnök megváratja őt. When he opened the door a little bit and looked inside, he saw the prime minister. Amikor kicsit így bekukucskált a résön, akkor meglátta a miniszterelnököt. He was on the floor on his hands and knees. Éppen a földön volt, a térdein és a tenyerein. And his grandson was on his back, riding him like a horse. És a unokája pedig a hátán ült, mintha lovagolt volna rajta. And Prabhupada was making the sound of the grandson going, hup, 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 as the grandson was kicking his grandfather. His grandfather would move by each kick he received from the grandson. És Prabhupád így utánozta ezt a hangot is, amikor a lovas így biztatja a lovát, és akkor így mindig, amikor az unoka kiadta ezt a hangot, akkor a miniszterelnök úgy mozdult. This way the grandson was controlling such a big man as the Prime Minister Gladstone. És ilyen módon ez a fiatal unoka a Gladstone miniszterelnök urat így irányította. And the Prime Minister considered that to be more important than his meeting with the ambassador. És a miniszterelnök ezt a dolgot fontosabbnak ítélte meg, mint a nagykövettel való találkozás. Prabhupada was explaining this. He was saying that the Prime Minister, of course, is not a horse. És Prabhupád magyarázta, hogy a miniszterelnök az természetesen nem egy ló. He's a Prime Minister. Ő egy miniszterelnök. But because of the strength of the love of his grandson, he was willing to become a horse. De az unokája iránt érzett szeretetéből fakadóan hajlandó felvenni egy lónak a szerepét. They said, similarly, Krishna comes in many forms. Hasonló módon Krishna több formában eljön. He comes as Varaha. Eljön Varaha Nifként, He comes as Nrsimha. eljön Nishingaként. He accepts so many different forms, although he's not that form. He's always the Supreme Lord. Elfogad annyiféle formát, ha bár ő egyike sem azon formáknak, hanem ő a legfelsőbb úr. But he accepts that form to satisfy his devotees. De elfogadja azokat a formákat, hogy elégedetté tegye a baktáit. So in the same way, Krishna also accepts the form of a human. Hasonló módon Krishna elfogadja egy emberi lénynek a formáját. He's the Supreme Personality of Godhead, but he accepts a human form, and he even says, what is that verse? Avajanati ma buddha, manushantan mashrita,
Fools deride me when I descend in this human form. Krishna mondja ezt a dolgot, hogy elfogadok egy emberi formát a baktáim kedvéért, és az ostobák akkor nem ismernek fel ebben az emberi formában. They do not know my transcendental position and my supreme dominion over all that be. Nem ismerik fel az én magasabb rendű és felsőbb rendű helyzetemet mindenhez képest. The same way, Lord Ramachandra accepted a human form Hasonló módon az Úr Ramachandra elfogadott egy emberi formát. at the request of the demigods. A félisteneknek a kérésére. The demigods made a personal request to Lord Vishnu when he appeared at the sacrifice that Dasarath Maharaj was conducting to have a son. Amikor Dasarath Maharaj egy áldozatot mutatott annak érdekében, hogy fia legyen, akkor a félisteneknek az imáit a legfelsőbb Úr elfogadta. The demigods were devastated because of the scourge. Scourge? What's scourge? What's the atrocities that were committed by Ravana. A félistenek nagyon meg voltak rémülve azoktól az atrocitásoktól, amelyeket Ravana okozott nekik. Ravana had received the benediction from the Lord Brahma. Ravana az Úr Brahmától kapott áldást. Having performed great austerities, Lord Brahma appeared before him to satisfy his request. Mivel komoly lemondásokat végzett Ravana, akkor az Úr Brahma megjelent előtte, hogy áldásában részesítsen. Ravana, he actually wanted to become immortal. Ravana halhatatlanná akart válni. But Lord Brahma couldn't give him that benediction because he himself was not immortal. De Brahma nem tudta neki megadni ezt az áldást, hiszen saját maga sem volt halhatatlan. So Ravana asked for a benediction that he not be able to be killed, and he gave a long list of demigods and denizens and all list of everybody possible that could possibly kill him. He said, "Give me this benediction that they will not be able to kill him." És akkor Ravana azt találta ki, hogy egy hatalmas listát állított föl, hogy kik legyenek azok, akik nem tudják őt elpusztítani, félistenek, állatok, nagyon hosszú volt a lista. But because he was so powerful, he thought that humans and animals were inconsequential, so he didn't bother to ask for benediction, that he not be killed by De annyira hatalmas volt Ravana, hogy azt gondolta, hogy emberek vagy állatok biztos, hogy nem árthatnak neki, és akkor ilyen áldást nem kért, hogy emberek vagy állatok ne tudjanak ezt tenni. A human being can never do anything to me. Egy emberi lény soha semmit sem tud velem kezdeni. Why should I bother to mention them? Nem is foglalkozok azzal, hogy egyáltalán említést tegyek róla. Állatok. But they can't touch me. Nobody can touch me. Hozzám sem tudnak érni, senki sem érhet hozzá. I mean, the whole in Ramayana, there's a whole description of the various types of activities that Ravana committed to kill priests and defile sacrificial arenas. A Rámayanban egy egész listányi bűnről olvashatunk, amelyeket Ravana elkövetett, amikor brahmanákat ölt meg, vagy áldozati helyeket tett tisztátalanul. He was a Rakshasa. He lived off the blood of others. Egy rákshasa volt, és másoknak a véréből élt. So, therefore, when this sacrifice was being performed for Maharaj Dasarath to get a son, Szóval amikor Dasarath Maharajnak végezték ezt az áldozatot annak érdekében, hogy fia szülessen, all the demigods were invited to the sacrifice. minden félisten hivatalos volt az áldozatra. They came to that place, they all assembled, and also Lord Vishnu appeared. És akkor összegyűltek azon a szent helyen, és az Úr Vishnu is megjelent. But nobody could see the demigods, neither could anyone see Lord Vishnu. De senki sem tudta látni a félisteneket, és az Úr Vishnu sem tudta látni senki. Lord Brahma was there. Jelen volt az Úr Brahma. And Indra approached Lord Brahma and began to explain, could you please approach Vishnu? És akkor Indra oda ment Brahmához, és mondta neki, hogy oda tudnál menni Vishnuhoz? We're desperate. Teljesen kétségbe vagyunk esve. Dasarath, although he's a human being, Dasarath, he's wanting a son. Please approach Lord Vishnu and ask him to please come as a human being. Dasarath, ha bár ő egy emberi lény, de akkor fiúért imádkozik, és akkor mondták neki, hogy kérlek, menj oda az Úr Vishnuhoz, és kérd meg, hogy jelenjen meg egy fiúként. So then, as I said, Lord Vishnu also came and he immediately gave his assurance to all the demigods, including Lord Brahma, that he would accept birth from Maharaj Dasarath.
És az Úr Vishnu akkor azonnal megjelent, és biztosította a félisteneket az uralmával együtt, hogy akkor megjelenik Dasarat fiaként. And he would also come along with his associates, such as Lakshman. És akkor a társát is elhozza magával Lakshman. He said, the four of us will come as brothers and we'll all take care of this Ravana. Mondta, hogy négyen eljövünk, mint testvérek, és elintézzük ezt a Ravanát. Now, in the Laghu Bhagavatamrita is explained that whenever the Lord appears as a human being, there is a certain particular attractive feature of his human-like behavior that attracts his devotees. A Laghu Bhagavatamrita mesél arról, hogy amikor az Úr megjelenik emberi formában, akkor mindig van valami olyan tulajdonság, ami kifejezetten vonzó a bakták számára. And for instance, Lord Ramachandra and Lord Krishna, they have parents. Például Krishnának, az Úr Krishnának és Úr Ramachandrának vannak szülei. The Laghu Bhagavatamrita explains that whenever the Lord descends into this world, he either comes with parents, from A parents, Laghu Bhagavatamrita mondja, hogy amikor az Úr megjelenik ebbe a világba, akkor vagy szülőkön keresztül nyilvánul megszállnak, or he comes in the form of an expansion. vagy pedig egy kiterjedésként jelenik. Garbhodakshaya Vishnu comes as an expansion of Mahavishnu. Ugye Garbhodakshaya Vishnu például Mahavishnunak a kiterjedéseként jelenik. Or another way that he appears without any agent at all, such as Matsya. Vagy pedig amikor megjelenik, akkor minden jel nélkül jelenik meg, mint például Matsya. Matsya just appears. Matsya csak úgy megjelent. The whole story of Matsya and the Srimad Bhagavatam, how he just appeared and then put in a glass and moved into a bigger place, and to another place. Srimad Bhagavatam beszél erről, hogy a Matsya egyszer csak úgy megnyilvánult, és akkor berakták egy pici akváriumba, akkor egy nagyobba kellett, és egy még nagyobb tóba is. So whenever he comes as a human being, he has parents. Szóval amikor emberként jelenik meg, akkor szülei vannak. And the other thing is that he takes birth. És a másik dolog, hogy megszületik. Whereas for the other expansions, there's no birth. Amíg a többi kiterjedésének az esetében nincsen szó születés. And he has childhood pastimes. És amikor emberként jelenik meg, akkor vannak gyerekkori kettelései. Therefore, Laghu Bhagavatamrita explains that these pastimes of Lord Ramachandra and Lord Krishna, they're very close to each other. Ezért a Laghu Bhagavatamrita mesél arról, hogy a Krishnaként megjelenő Istennek és Ramachandraként megjelenőnek, akkor nagyon hasonlóak a kettelései gyerekek. I'm going to read one verse from the Laghu Bhagavatamrita. Fogok olvasni egy verset a Laghu Bhagavatamritából. It is said that Lord Ramachandra's essential potency cannot be surpassed or even equaled. Azt mondják, hogy az Úr Ramachandrának a potenciáját nem lehet felülmúlni, vagy semmi sem egyenlő azzal. We just read that in this verse that we're reading from today. Ami a mai versben is olvasható, amit ma olvastunk fel. There's no one equal to him, no one greater than him. Ugye, hogy senki sem egyenlő vele, és senki sem hatalmasabb nála. Considering the absence of the word Swayam, this must refer to his similarities with Krishna. Sorry. His words, the greatest feature of the Lord is Swayam Rupa. Independent from all the forms. Az Úrnak ez a legnagyobb fenség, ez a Swayam Rupája. And maybe I'll skip that part because then I'll have to explain it. Lehet, hogy kihagyom ezt a részt, mert magyaráznom kell. It'll take too long to explain. Túl hosszú időbe telne, amíg But elmagyarázom. the point is that his qualities of Lord Ramachandra and Lord Krishna are very similar because they both appear in human forms. De a lényeg, hogy amikor Krishnaként és Ramachandraként jelenik meg az Úr, akkor a tulajdonságaik nagyon hasonlóak, hiszen mind a ketten emberként jelenik. Rupa Goswami says Ramachandra is a most favorite form of Krishna's. Rupa Goswami azt mondja, hogy Krishnának a legkedvencebb formája az Úr Ramachandra. And then he quotes the verse from the Bhagavatam that I just read. És ezt a verset idézi, amit ma olvastunk fel a Bhagavatamból. This statement might seem to indicate Ez a kijelentés úgy tűnik, hogy arra utal, that the son of Dasarath is the Swayam Rupa Supreme Godhead. hogy Dasarathnak a fia, ő Swayam Rupa, az Istenség személyiség. However, on the grounds that Shukadeva Goswami has not used the word Swayam in describing Ramachandra's supremacy,
Habár Sukadeva Goswami akkor ezt a Swayam szót nem használja a nagyságának a kifejezésére. Rupa rejects this interpretation. Rupa elutasítja ezt a magyarázatot. What I didn't want to explain is that the whole Laghu Bhagavatamrita, the essence of Laghu Bhagavatamrita is to establish Krishna's tu Bhagavan Swayam. Mert ugye, amit nem mondtam korábban, hogy az egész Laghu Bhagavatamrita arról szól, hogy megalapozza Krishnának a fenségét, hogy ő az istenség legfelsőbb személyisége. Krishna's tu Bhagavan Swayam. Krishna is Swayam Rupa Bhagavan. He is the supreme original form of the Lord. Krishna a Swayam Rupa Bhagavan, az eredeti istenség személyisége. And Laghu Bhagavatamrita describes there are 4 different types of incarnations. És a Laghu Bhagavatamrita beszél arról, hogy 4 fajta inkarnáció van. One is called Avesh, which means an empowered. Van egy olyan inkarnáció, amit úgy hívnak, hogy Avésha, az azt jelenti, hogy felhatalmazott. Another is called Vaibhava, Prabhava. Van a Vajbáva, a Prabháva. And then the topmost 3 types of incarnations of the Lord are called Para Avasta. They're the most perfect forms of the Lord. Van a Para-avaszta, ez a 3 legemelkedettebb formája az Úr inkarnációnak. And Para Avasta, the 3 Para Avasta incarnations are Lord Nishingadev, És a 3 Para-avaszta inkarnáció az nem más, mint az Úr Nisimhadev, Lord Ramachandra, Úr Ramachandra and Krishna. és Krishna. And this whole presentation of Laghu Bhagavatamrita to establish that Krishna is the highest. És az egész Bhagavatamrita, Laghu Bhagavatamrita arról beszél, hogy Krishna közülük a legmagasabb. Because that form is not dependent on any other form. Mert ez a forma semmilyen más formán nem függ. And he gives other reasons why Krishna is considered to be the highest. És ad más okokat is arra, hogy miért Krishnát kell a legfelsőbbnek tekinteni. The other reason he gives is because when Krishna kills a demon, the demon gets liberation. A másik indoklás az az, hogy amikor Krishna elpusztít egy démont, akkor az a démon felszabadul. Whereas when Ramachandra kills a demon and the Sringadev kills the demon, they don't get liberation. Amíg, hogyha az Úr Ramachandra vagy Nisimhadev pusztít el egy démont, akkor ők nem érik el a felszabadulást. But Krishna, when he kills, the demon gets liberation. De amikor Krishna pusztít el, akkor ők elérik a felszabadulást. And I know what everybody's going to think when they hear this. És tudom, hogy mindenki mire fog gondolni, mikor ezt Because I hallja. thought the same thing myself when I read it. És én is ugyanezt gondoltam, amikor ezt olvastam. Of course, Hiranyakashipu doesn't get liberated because it was his first birth as Jai. És persze, hogy Hiranyakashipu akkor nem kap felszabadulást, hiszen ez volt Jaiként az első születés. And he got the benediction that he would take 3 births as demons instead of 7 births as devotee. És ezt az áldást kapta, hogy 3-szor kell megszületnie démoni családban, ahelyett, hogy 7-szer születne meg baktaként. But actually, there are many verses, too much to go into detail to explain, I can only summarize. De hát minden esetre nagyon sok vers van, ami ennek a részleteiről beszél, amiről most nem fogok tudni, inkább csak összefoglalom. It explains that when Hiranyakashipu is killed by Lord Nishingadev, Szóval amikor Hiranyakashiput elpusztítja Nisimhadev, Hiranyakashipu just thought that Nishingadev was a powerful personality. akkor Hiranyakashipu azt gondolta, hogy Nisimhadev csak egy felhatalmazott, nagy erejű személyiség. Although he was killed by the Lord, Habár őt az Úr pusztította el, he didn't think that he was being killed by the Lord. ő nem gondolta azt, hogy őt az Úr pusztítja el. He didn't remember the Lord. Nem emlékezett az Úrra. And because he didn't think he was being killed by the Lord, he didn't remember the Lord, he just got some powerful position in his next life. Mivel ő nem emlékezett arra, hogy az Úr áll vele szembe, és hogy ő fogja őt elpusztítani, akkor csak egy emelkedett helyzetet kapott a következő születésre. And that powerful position was he took birth in his next life as Ravana. És ez a következő születése, hogy egy ilyen felhatalmazott helyzetbe került, ez az volt, hogy Ravanaként. And Ravana was not attached to the Lord. És Ravana, ő nem ragaszkodott az Úrhoz. So happens he was attached to the Lord's wife. Az Úrnak a feleségéhez ragaszkodott. And he was quite lusty after her. És eléggé megkívánta. But he did not know that Ramachandra was the Lord. He thought he was just a human being.
De nem gondolta azt, hogy Ramachandra ő Isten, hanem csak gondolta, hogy ő egy emberi lény. It's just a powerful human being, that's all. Egy felhatalmazott emberi lény, ennyi az egész. And although Ramachandra killed Ravana, És ha bár Ramachandra megölte Ravanát, the Ravana did not think of the Lord at the time of his death, Ravana nem gondolt az Úrra a halála pillanatában, and therefore he didn't get liberation. ezért ő sem kapott felszabadulást. But because he was killed by the Lord, De mivel az Úr pusztította el, there was a verse, it's a verse from where is it from? van egy ilyen vers, ami azt mondja, It's a verse from the Vishnu Purana, ez a Vishnu Puránából származik, which states that although ordinary people are able to see the Lord when he appears in this world, azt mondja, hogy ha bár közönséges emberek képesek látni az Urat, amikor megjelenik ebben a világban, in different incarnations, különböző inkarnációiban, the fruit of such vision is not the same a gyümölcse ennek a fajta látásnak nem egyenlő azzal, as that achieved by those who purify their heart, mind, and senses. mint amit azok a személyek érnek el, akik megtisztítják a szívüket, az érzékeiket, By the performance of devotional service. azáltal, hogy odaadó szolgálatot végeznek. Just as death does not indicate the attainment of any particular world, Ugyanúgy, ahogy a halál nem jelenti azt, hogy valaki bármilyen következő állomást automatikusan elér. somebody sees the Lord. Még hogyha valaki látja is az Urat, This particular verse explains that he doesn't achieve the same destination as one who has devotion to the Lord. ez a vers ez konkrétan azt mondja, hogy az a személy nem éri el ugyanazt a célállomást, mint az, akinek odaadása van az Úr iránt. So Ravana did not get liberation either. Ravana sem ért el a felszabadulást. Because in his attitude towards the Lord, he wasn't able to achieve liberation. In his next life, he took birth as Shishupal. Mivel az Úr iránt ilyen módon viseltetett, akkor ő sem ért el a felszabadulást, és következő születésében Sisupálként jelent meg. Now with Shishupal, he was always absorbed in thoughts of the Lord. Most Sisupál, ő mindig az Úrról szóló gondolatokba volt elmerülve. And he was also calling him so many different names, És nagyon sok neven szólította, which néven were all names szólította, of the Lord. amelyek mind az Úrnak a nevei voltak. And because of his continuous recitation of those names, És mivel folyamatosan ismételte ezeket a neveket, he was able to remember the Lord and become purified. So that when he was killed by the Sudarshan Chakra of Krishna, szóval ebből fakadóan akkor ő megtisztult, így amikor a Sudarshan Chakra kioltotta az életét, he achieved liberation. elérte a felszabadulást. And not only that, although we may read in Krishna book that it says that he merged into the body of the Lord. És ugye amikor Krishna könyvet olvassuk, akkor még arról is olvashatunk, hogy beleolvadt az Úrnak a testébe. But in the Laghu Bhagavatamrita, Rupa Goswami says that Shishupal entered into a relationship with the Lord. De a Laghu Bhagavatamritában Rupa Goswami azt mondja, hogy Sisupál az Úrral belépett egy kapcsolatba. So all these seem like natural consequences Mindezek természetes következményeknek tűnnek, that would have happened to Jai and Vijay, who had taken their 3 births. amelyek Jayal és Vijayal történtek, amikor megszületnek 3 alkalommal. And it seemed like natural consequences because after the 3rd birth, they go back to the spiritual world. És ez ilyen természetes következménynek tűnik, hiszen 3 születés után visszatérnek a lelki világba. But Laghu Bhagavatamrita explains that applies only in this Brahmakalpa. De a Laghu Bhagavatamrita magyarázza, hogy ez csak erre a Brahma kalpára vonatkozik. Because in every Brahmakalpa, the Lord comes in these forms. Mert minden Brahma kalpában az Úr eljön ezekben a formákban. This Brahmakalpa, yes, they killed Jai and Vijay 3 times. Igen, ebben a Brahma kalpában Jai és Vijayt 3 alkalommal pusztítja. But we should never think that Jai and Vijay come back again in every Brahmakalpa to be killed. No, they came once. De ne gondoljuk azt, hogy Jai és Vijay minden Brahma kalpában alászáll, vagy eljön, hanem ők egyszer jöttek. Why did they come once? Miért egyszer jöttek? In the Laghu Bhagavatamrita explains the reason why they came once is because in the spiritual world they used to hear bards glorifying the Supreme Lord Narayan. Azért, mert a lelki világban mindig hallgatták ezeket a mesélőket, vagy bárdokat, akik dicsőítették az Istenség személyiségét. And by hearing the bards' recitation, they heard that Lord Narayan
likes to fight with his devotees. És amikor hallották ezeket az énekeseket, vagy elbeszélőket, akkor hallották, hogy az Úrnál ilyen szeret harcolni. But he can't fight with his devotees in the spiritual world. De a lelki világban nem tud a baktáival harcolni. So they were thinking, yes, we'd like to serve the Lord this way. Akkor gondolták, igen, mi szeretnénk az Urat ilyen módon szolgálni. That's why they asked for 3 births as demons. They were thinking, it will be our desire to go there. The Lord will be very pleased if we can go and fight with him because he likes a good fight. So what's a better fight than to fight with us? Ezért vágytak erre a 3 születésre, hogy démonként jelenjenek meg, mert azt gondolták, hogy az Úrnak akkor ezzel örömet okoznak, hogy akkor alászállnak, és akkor egy jót tudnak majd harcolni vele. And when the Lord heard that this is what how they were thinking, és amikor az Úr meghallotta, hogy ők ilyen módon they heard that gondolkoznak, this was the curse that they got from the 4 Kumars. és akkor amikor meghallotta, hogy ez volt az átok, amit a 4 kumár mondott rá, That does too. akkor az Úr csak adta az áldását, így legyen. Good, yes, you have my blessing, you can go. Igen, megvan az áldásom rátok, akkor mehettek. So in this Brahmakalpa, they come, Jai and Vijay come, and they take 3 births as demons. Ebben a Brahmakalpában Jai és Vijay eljönnek, és 3-szor megszület. Jai is Hiranyakashipu, Jai, Ravana, Hiranyakashipu, Ravana, and Shishupal. és Shishupal. And but to say that they come and then they go back, and then to say they come back again, would not fit into the Krishna's statements when he says when one goes back there, he never comes back to this material world again. De hogyha nekik újra el kéne jönniük, akkor az nem felel meg Krishnának azon kijelentésének, amikor azt mondja, hogy aki egyszer visszatér a lelki világba, annak nem kell újra alászállni. So in other Brahmakalpas, Szóval vannak más Brahmakalpák. Lord Nisringadev appears, Az Úr Nisimhadev Lord megjelenik, Ramachandra appears, eljön Ramachandra, and the Krishna appears. Krishna is eljön, But when they kill demons, és amikor ők démonokat pusztítanak, they're demons. akkor azok démonok. That's the point that's being made by Laghu Bhagavatamrita. These are demons. Akkor a Laghu Bhagavatamrita erre mutat rá, hogy azok démonok. And these demons who get killed És azok a démonok, akiket elpusztítanak, by Lord Ramachandra, akiket mondjuk elpusztítanak, it's a real Ravana. It's not Jai who became Ravana. It's a real Ravana. akkor ez egy igazi Ravana, nem Jai, akiből Ravana lett, hanem igazi. And when he gets killed, Amikor őt megölik, he doesn't get liberation akkor nem kapja meg a felszabadulást. because he thinks Lord Ramachandra is simply an ordinary human being. Mert azt gondolja az Úr Ramachandráról, hogy ő csak egy közönséges emberi lény. Powerful, yes, but still a human being. Hatalmas, igen, de ő mindig egy közönséges Doesn't ember. think of him as the supreme És nem úgy personality. gondolnak rá, mint az Istenség legfelsőbb személyiségét. So these 2 forms of the Lord, Krishna and Ramachandra, are considered to be, as we read, Ramachandra is Krishna's favorite form. Ugye az Úrnak ez a 2 formája, a Krishna és Ramachandra, ugye azt olvastuk, hogy Krishnának a kedvenc formája Ramachandra. What did we read? Hogy is volt pontosan? He's read that. Sorry. Yes. Ramachandra is a most favorite form of Krishna's. Ramachandra Krishnának a legkedvesebb formája. Because it's that form which is closest to him in many respects. Mert sok szempontból ez az a forma, ami hozzá Krishnához a legközelebb áll. Because of the human-like activities and behavior of Lord Ramachandra. Mivel az Úr Ramachandrának is emberszerű tettei van. And in the Ramayana, there is a very nice description. I'm only going to read part of it, but it's a very nice description of Ram's virtues. A Ramayanban olvashatunk az Úr Ramachandrának a dicsőségéről, van egy nagyon szép leírás. Lord Ramachandra is known for his strict adherence to Vedic principles. Az Úr Ramachandra arról híres, arról ismerik őt, hogy nagyon szigorúan betartja a védikus It's előírásokat. known as Mayada Purushottama, Mariáda Purushottamának ismerik. whereas Krishna is Lila Purushottama. Amíg Krishna, ő Lila Purushottama, Which is plain Purushottama. az Úr Chaitanya pedig Préma Purushottama. But Mayada Purushottama means that Lord Ramachandra was a very strict adherent to Vedic principles.
De a Mariáda Purushottam azt jelenti, hogy az Úr Ramachandra nagyon szigorúan követte a védikus előírásokat. He was an ideal king. Ideális király volt. He was an ideal son. Ideális fiú He volt. was an ideal husband. Ideális férj volt. He was an ideal in all respects in all of his dealings. Minden vonatkozásban és minden kapcsolatában ideális volt. And one of his purposes to come in this form was to teach others how to be ideal in his behavior. And his behavior. Az egyik oka annak, hogy ebben a formában alászállt, az volt, hogy megtanítsa másoknak azt, hogy milyen módon kell ideálisan viselkedni. And in Yodhya, all the citizens felt completely protected by Lord Ramachandra. És a Jodhyában minden polgár teljes védelmet érzett, teljes védelemben érezte magát Ramachandra által. And his virtues are described, as we said, in the Ramayana. És ahogy említettük, a Ramayana beszél az ő dicsőségéről, különböző dicsőségeiről. Ram never paid back harshness with harshness. Az Úr Ráma sosem viszonozott keménységet keménységgel, vagy sosem bánt másokkal keményen, amikor vele keményen bánt. He was pleased even with a single benefit, with a single benefit done somehow to him. Nagyon elégedett volt akkor, hogyha valaki csak egy pici jót tett vele. Yet he did not remember even 100 offenses committed by others. Még arra sem emlékezett, amikor mások 100 sértést követtek el ellen. He was always wise and soft-spoken. Mindig nagyon bölcs volt, és mindig nagyon finoman, lágyan beszélt. He was the first to speak to others words pleasing to hear. Ő volt az első, aki olyan szavakkal szólt másokhoz, ami másokat elégedetté tett. Though mighty, he was never proud of his overwhelming strength. És sosem volt büszke az ő mindenek fölött álló erejére. King Dasarath describes how Lord Ramachandra was always speaking words which were pleasing to hear. Dasarath was speaking. King Dasarath was telling King how Ramachandra was always speaking words pleasing to hear. Dasarath magyarázta Kajkéinek, hogy az Úr Ramachandra mindig olyan szavakkal szólt, ami másokat elégedetté tett. And he began describing so many different ways of how Lord Ramachandra behaved. És akkor elkezdte mesélni, elmondani, hogy milyen fajta módon There's a viselkedett. long list of virtues, I won't be able to go through them all. Rengeteg olyan erény van, aminek a listája most nem fogunk tudni átmenni. I only wanted to speak just a little bit on this topic from Lagu Bhagavatamrita because it mystifies me. Szerettem volna egy kicsit beszélni a Lagu Bhagavatamritának erről a témaköréről, mert ez úgy elbűvöl vagy elvarázsol engem. Really changes my conception of the appearance of Jai and Vijay and the curse of the four Kumaras. Alapjaiban változtatja meg a látásmódomat Jai és Vijay megjelenéséről és a 4 kumárának. And who actually is that Ravana who was killed by Lord Ramachandra? És arról való megértésemet, hogy ki volt az, akit igazából megölt Ramachandra. And one Brahmakalpa is simply Jai. Egy Brahmakalpában, egy Brahmakalpában ez Jai volt. But in every Brahmakalpa, this Ravana comes and is killed by Ramachandra. De minden más Brahmakalpában akkor jön egy igazi Ravana, akit elpusztít az Úr Ramachandra. I'm going to stop here because I know we're on a schedule this evening. Itt most meg fogok állni, mert tudom, hogy van egy programmenet a mai este során. So I'll just end here. Szóval itt most befejezem, nagyon szépen köszönöm. Hare Krishna. Hare Krishna. Just What?